óceán egy titokzatos világ. Az emberek többet tudnak a Mars felszínéről, mint az óceán fenekéről. Na és az ott élő tengeri lények, még azokat is, akiket elképzeltél, azokat is rosszul képzelted el. Vegyük a hatalmas Krakent, vérszomjas szörnyetek, hajókat süllyeszt el, honnét veszitek ezt? A Krakenek felséges teremtmények. És nemes védelmezők. Én csak Ruby Gilman vagyok. Sima tinédzser. Idén nyáron. A Krakenek nemzedékeken át védték a tengereket. Megóvtak minket a leghataloméhesebb és legveszélyesebb lénytől. A sellőtől? Igen, a sellőtől. De az emberek szeretik a sellőket. Annyira imádlak, én is téged, Brandon. Na, na, hogy szeretik. Az emberek ostobák. Jessie vagyok. A sellők önzők, hívuk önimádók. Csodás vagyok. Igen, király. Ők a legrosszabb. Mi történik? Elnézést, ki? Jó vagy? Tudom a titkodat. Kraken vagy, és embernek álcázod magad. Most tényleg el kell mennem. És gyorsan megtudja mindenki az igazat. Puszi! Készen állsz a végzetedre? Csak élni akarom az életem. Az erőd minden képzeletet felülmúl. Ez a te pillanatod, Ruby. Fedezd fel a hőst. Többé nem fogok bujkálni. A felszín alatt. Nagymama? Igen? Taníts meg használni az erőmet. Álcázás, szupergyorsaság, testpáncél. Lássuk, hogy mire vagy képes. Lézer szemem van? Igen, és jól oda pörgöd. Te csak egy buta tínédzser vagy. Én pedig levilincselő sellő. Képkom. Bárki legyen is az ellenfél. Egy kraken mindig válaszol a kihívásra. Ideje felnőni. Ruby Gilman, Tini Kraken. Hamarosan a mozikban.